Oh, Matuva, her şu alım. Almım ban kivançı doraj, gönül viragra saltım. Daram çukur tak sirmayı, a fogjává váltam. Tudtam már nincs menekvés, kelyhéből ki nem juthatok. Élvetek szenvedélyemig, megemészt, elpusztulok. Illatfelhőben hevertem, biborló sziromágyon, de hirtelen valaki letépte virágom. Egy óvatlan pillanatban kipréselődtem a résen, s újra zümmögve szálltam a tiszta levegőben. Méltányoltam, amit sosem, hogy szabadon repdeshetek, elkerülve részegítő vad, tátoktató kelyheket. Kettő levél a más világra. Amikor Tiflisben jártunk, Anna, emlékszel, érett őszi barackok ragyogtak, grúz leányok. Ősz volt és rothadásszag érzett a levegőben, domboldalon lobogtak mágják vízfényei, sűrű vörösbort ittunk, villogott, mint a vér, s hevesen udvaroltak neked a grúz poéták. Ama őszi délután visszatér számtalanszor, nem tudlak felejteni, mondd, akkor boldog voltál? A rekviemet mondtad, elcsuklott a hangod, mindenki megdöbbent, és egy idetévet döglégy ütődött az ablaknak, nem tudott menekülni. Az Isten küldte volna, hogy emlékeztessen a dögtemetőkre, hová áldozatai testét dobálták gyilkosaik, buzgón keresztet vetve, pravoszlávok végül is, szadista istenhívők, bolsevik hipokriták. Akkor ott láttam őket, elképedten hallgattak, meg kellett érjék ezt is. Nem idegen ég alatt bolyongtam, idegen szárny védve nem borult rám, de népemmel együtt vánszorogtam, vele jártam Kálvária útján, aztán a taps, a vastaps, bókok a fogadáson, a köpenyek forgatók hizelkedései, idegesen pislogó, figyelő KGB-sek, túlnő rajtuk a helyzet, nem tudnak dönteni, letartóztassanak, vagy ünnepeljenek ők is. Minden egymásra csúszik, csak arcod, tatár arcod, gyönyörű arcod látom. Emlékszel Grúziára? Ősz volt és rothadásszag érzett a levegőben, de nem rothadtál minden. A visszarendeződést te már nem érhetted meg, eltávoztál örökre.